Félek. Bocsánat, én félek. Öntől. Feltételezhetjük azt nálad, hogyha újra fölkelnél, akkor ugyanúgy csinálnád végig a mai napot, és ugyanúgy eljönnél el az előadásra. Már harmadszor jöttem el. Azt hogy? Miért? Hogy? Mert nagyon tetszik. Poénos. Nem értetted? De értettem, ezt a barátom is el szoktam mondani, hogy azért nézem ma újra meg, mert nem értem, de értettem. Szerettem ezeket az etűd dolgokat, amikor így van felépítve egy előadás. Sok szerepen kipróbálhatja magát itt színész, sok feladat van benne. Nem lehet egyébként mosoly nélkül kijönni erről a darabról. Nem lehet, ez kérdés. Most is, hát nem, most is fülig ér a szája. Igen. Nem szeretném magamnak betudni, nem inkább a darab. Nagyon jó kedvű darab, annak ellenére, hogy komoly témákról szól, és komoly dolgokról szól. Igen. Meghalt valaki ilyen, hogy ilyen sötét ruhát visel? Nem én. Én vagyok a halál. Az én színem a fekete. És akkor jövök el, ha egy élet véget ért. Értem, jaj, látja, milyen buta vagyok, hát meg se kínáltam kávéval. Kér kávé? Nekem nagyon tetszett igazából. Egy kicsit meg is vagy életed. Meg is, hogy kiletődve nem vagyok kamerához szokva igazából. Na, mit tetszett a darabban? A humor az nagyon tetszett. Nek van értelme egyébként komoly dolgokat ilyen könnyedén tálalni? Én szeretem, igen. Én fogékony és vevő vagyok erre a típusú tálalásra, abszolút, igen. Nekem a Rényi Ádám nagyon-nagyon régóta kollégám, barátom, és amikor megjelent az első kötet, az osztálytalálkozó, amit szerintem én egy éjszaka alatt kiolvastam, mert tényleg nem lehetett letenni. Nem egy vastag könyv. De hát egy normális könyv. Utána a Bezzeg-gyerek, azon is villámgyorsan átmentem. Szintén egy kis vékonyka kötet. Ne, annyira nem. Tehát volt, amikor azért elgondolkodtam, volt, amikor elszomorodtam, volt olyan, amikor elszólt a torkom, mert találkoztam olyan szituációval, és ez Fedje Baladai félhomály, ami hát erősen fedte az én magánéletemben bizonyos helyzetet. És, volt, hogy terroristának készültél? Nem, egészen más, de mint említettem, Fedje Baladai félhomály. Halló, tessék! Halló? Kérem, én egy bombát helyeztem el a parlament épületében, amelyik egy órán belül fel fog robbanni. Hát a parlamentes poént azt mindenképpen ma hallanom kellett. És harmadszorra milyen új dolgot adott? Mindig másod attól függ, hogy milyen kedvem van. Na, most milyen kedved van? Most már tök jó. Előreéreztem valahol, hogy egy olyan előadás, amire érdemes eljönni. Legmegrázóbb az volt, amikor kiderült, hogy a demencia az a legúj. Nem tudom, azért hát volt egy kis személyes érintettségünk is. A családban volt már ilyen eset, úgyhogy a demencia az nagyon szívbe markoló volt nekem. Nézd meg a pulzus számod. Ez igen? Jó. Ezt tudja Ádám. Igen, vagy a kamera. Meg te. Nagyon élveztem a darabot. Nagyon választékosan témák voltak. És volt, mikor nevettem, és sírtam is közben. Tényleg sírtál hányszor? Tényleg sírt? Igen. Idegesített? Nem. Így pittyog mellette? Nem. Nem zavartad meg az előadást a bömböléseddel, ugye? Nem. Tökéletesen visszaadta nekem azt, ami a két kötet. Nekem tökéletesen. Mind a 4 színész zseniál. Egy évben hányszor néznéd meg? Egy évben? 3. Szerintem. Eddig hol tartasz? Eddig. Most az első, de biztos, hogy megnézném meg néhányszor már. Júj, izgalmas 2 előadás előtt állsz. Igen. A sötét szerelmek titkon megöl engem. Nagyon jó volt, nagyon tetszett. Miért? Mert a hangulat nagyon jó volt, fiatalosan volt előadva, idős emberekkel. Hiányzik valaki az osztályból? Jelentem nem. Egyszerre szólítsa meg a diákokat, hogy tetszett a darab. Lehet ezt így vezényelni? Azt kérdezik tőlünk, hogy egyszerre válaszoljunk, hogy tetszett a darab. Legyen, akinek megfelelt jól, és akinek nem, az rosszul. 3-ra? 1, 2, 3. Egyöntetű volt, nem? Igen.